Az AVAX-ot már nem kell bemutatni itt a csatornán, hiszen két billentyűzetet is megmutattam már itt nektek az AVAX-tól. Az egyik volt ugye a GM02 Pro, és ez egy nagyszerűre sikeredett billentyűzet, viszont a mérete az, ami számomra pici. Én szeretem a 98% környéki billentyűzeteket, az a megfelelő számomra, hiszen van rajta numerikus rész, numerikus pad, és már akkor jeleztem a kapcsolattartómnak, akit nevezzünk mondjuk Szabinak, tehát már akkor jeleztem Szabinak, hogy én nagyon-nagyon szeretnék egy GM03 Pro-t is megnézni közelebbről, és hogyha lehet, akkor mindenképpen sárga színű kapcsolókkal. Viszont Szabi jelezte felém, hogy hát természetesen küldeni fog nekem egyet, de van egy kis bökkenő, hogy iszonyatosan kapósak a billentyűzetek, mondhatni hála az égnek, ez mindig nagyszerű, mikor szerintem egy magyar termék utat tör magának, szóval hogy viszik mind a cukrot mondhatni, úgyhogy várnom kéne egy picikét, mert nincs jelenleg GM03 Pro-ból sárga színű kapcsolós verzió. Én vártam, addig még megint zaklattam Szabit, hogy Szabi, küldjél már nekem, légy szíves, a GM03 Pro-ból egy sárga kapcsolós verziót, és erre azt mondta nekem, hogy ne legyek már ilyen unalmas, sárga, fekete, piros, barna, felejtsem el, nézek körül az AVAX oldalán, ő küld nekem egy GM03 Pro-t, levesz egyet a polcról, mindegy milyen kapcsoló van benne, nézek körül az oldalukon, válasszak egy kapcsolót, és majd azzal összeszerelem magamnak. Én meg mondtam neki, hogy jó, de akkor már nem egy kapcsolót választanék, hanem megnéznék többet, hogyha lehetséges, és majd itt videóba együtt kitaláljuk, hogy nektek mi tetszik, meg hogy nekem mi tetszik, és hogy mivel építenénk nagyon szívesen billentyűzetet. Szóval kaptam egy GM03 Pro-t, és választottam 1, 2, 3, 4, 5 különböző kapcsolót, ebből küldött nekem 5 darabot mindegyik kapcsolóból, hogy egy kicsit közelebbről szemügyre tudjuk venni, és bele is fogom szerelni, majd megnézzük, hogy milyen hangja van ezeknek a kapcsolóknak a billentyűzetbe, és annyit előjáróban elárulnék, hogy nem voltam rest, választottam egészen a prémium, a csúcs kategóriából, viszont választottam olyan nagyon megfizethető, mondhatni azt, hogy budget kapcsolót is, ami szerintem sokkal többet tud, mint amennyibe kerül. Ezeket fogjuk most megnézni. Szóval sziasztok srácok, ez ismét egy nektek rovat, ismét egy billentyűzettel. Az első választásom egy igen drága switchre esett, ami nem más, mint a Gateron Oil King, az olaj király, lánykori nevén Jockey Ewingnak is nevezhetnénk, egy ízig-vérig tényleg fekete switch, nézzétek meg a szárától a házán át. Fekete, lineáris típusú, nagyon sima leütési élményt mutat nekünk ez a switch, 55 g körüli működtetési erő szükséges hozzá, viszont a végpontig 80 g erőre van szükség, nagyon halk, ideális gépeléshez, játékhoz is, és 11.999 forint, 35 darab belőle. Egyébként ezek előre kentek teljes mértékben, szóval ezt így fogod, beszereled és használod. Ez egy nagyon markáns, nagyon karakteres switch, hiszen tényleg érzed, amikor megnyomod, érzed, amikor leütközik. Ez egy nagyon jó alternatíva. Viszont SMD ledekhez van elsősorban, tehát azt támogatja pontosabban, de itt a kis rés, ahol gyakorlatilag a lednek a fénye, az kis sejlene, az nagyon minimális, nagyon picike, szóval ez nem egy RGB-ben erős switch, azt kell, hogy mondanom. Ez inkább azoknak, akik nagyon minimál RGB-t szeretnének, hogy éppen csak, hogy kis RGB-cske van, vagy talán még az se, ez a switch azoknak tökéletes választás. A másik teljes mértékben más karakterisztikájú, mint a fekete. Nézzétek meg, már a szín világa szerintem elég érdekes, hiszen egy kék áttetsző házba egy rózsaszín szárról beszélgetünk. Ő nem más, mint a Gateron Melodic Switch, szintén a 35 darabos pak 11.990 forint. Nagyon kliki, nagyon markáns, iszonyatosan kristálytiszta kattogás, nagyon jó hangja van, 60 g működtetési erő szükséges hozzá. Ez azoknak jó, akik szeretik ezt a klasszikus, kattogós gépelési élményt, és nézzétek meg. Beépítve, beszerelve is meg fogjuk nézni, iszonyat feelinges ez a switch. Gyakorlatilag a kék switch ugye az igazi kliki, ez a kékre még rátesz egy lapáttal, még finoman, még szebb, nagyon éles klik. Nagyon éles kliki hangja van, iszonyatosan jó. Hasonló árkategóriában mozog, pontosan ugyanabban az árkategóriában mozog. Aztán hoztam egy érdekességet, egy teljes mértékben áttetsző switchet,
aminek aranyszínű rugója van, nagyon jól néz ki. Ez a switch a Gateron North Pole 2.0-ás verzió, és abból is a Yellow. Ez egy lineáris switch, teljesen áttetsző házzal, ugye, mint azt itt mutattam is az elején. 50-55 grammos működtetési erő szükséges hozzá, és az RGB szerelmeseinek nem tudnék ennél jobbat elképzelni. Itt aztán mindenhol világítani fog ez a switch, és a hangja nem nagyon van neki, nagyon ütögetnem kell ahhoz, hogy legyen neki valami visszajelzése, le fogjuk tesztelni. És most az utolsó két switch, az egy igazi budget switch gyakorlatilag, két különböző típus hoztam. Az egyik, ami egy ilyen Milky, hát a Gateron KS3X1 Milky Yellow is a neve, de egy ilyen tejfehér házikóban van, sárga színű szárral. Ez egy klasszikus lineáris switch, 50 g működtetési erő szükséges hozzá, könnyed, gyors leütés, és mint mondtam, tényleg ez egy népszerű switch, mert olcsó, és nagyon finom hangja van neki is, szóval rá is nagyon kíváncsi leszek. Egyébként az RGB szerelmesének ez szintén egy jó választás, SMD LED-et támogat ő is, hiszen nála sincs nagy kivágás, ott, ahol általában a switcheken van, viszont ugye ez a tejfehér ház, ez iszonyatosan szépen, papíron iszonyatosan szépen fogja nekünk szórni, teríteni a fényt, tehát itt nem egy erős, szembevilágítós RGB-ről beszélünk, hanem egy ilyen nagyon finom, nagyon lágy RGB-ről. És az utolsó, ami szintén, ennek nem mondtam az árát, 35 darab, 4799 forint. És az utolsó switch, az szintén egy olcsó switch, ez a Gateron EF Silent Yellow, 5999 forint, 35 darab, ez egy halk lineáris switch, irodába, éjszakára, játékhoz, hogyha család mellett, kutya mellett, macska mellett játszol, nem akarod felébreszteni, nagyon sima leütés, és nagyon finoman csökkenti a zajt, tehát hogy tényleg leütöm is, és nincs annyi kongás a hangja se, mint az eddigieknek, pedig ez egy olcsó switch, ennek is ugyanolyan hangja van, szóval ez a kettő az olcsó switch, de ennek ellenére fogásra, hangra megvan az a prémium érzet, mint mondjuk a drágább társaiknál. Na, de nincs is más hátra, mint előre, szóval szereljük be ezeket a switcheket, méghozzá egy GM03 próba, ami 98%-os, Gasket kialakítású, 3 csatlakozási móddal van ellátva, és magyar billentyűzet. Egyébként Szabi Brown switcheset küldött nekem. A csomagolás az megszokott, aki nem látta még, hogy mit rejt, az nézze meg az előző videókat is, én azt javaslom. Van itt ugye egy kis dobozunk, itt lesz nekünk a segédeszköz, amivel le tudjuk szedni a kupakot, illetve ki tudjuk szedni a switchet magát. És itt van a billentyűzetünk. Azért megmutatom, hogy ez a barna switch. A gasket kialakítás egyébként iszonyatosan jó. Nagyon sokat segít abban, hogy tényleg nagyon smoothie, nagyon finom legyen a hang. Hát és a 3 állásban dönthető lábak is sokat segítenek, főleg abban az esetben, ha mind a 2 lábat ugyanabba a szögbe sikerül ugye kibuktatnom. Szóval nincs is jobb tesztalany, amiben meg tudjuk ezeket nézni, mint egy ilyen gasket kialakításos billentyűzet. Úgyhogy lássunk is neki. Úgy, kupakok megvannak, most jöjjenek a switchek. Végtelenül egyszerű. Kupakok switchek eltávolításával végeztünk. Itt láthatjátok ugye a kialakítását a billentyűzetnek, de ezt már mutattam a GM02 Pro esetén is. Nagyon vastag, nagyon finom szivacs van itt, ami a hangtompításért, ernyelésért felelős. Kezdjük sorba behelyezni őket. Egy kupakra, vagyis egy switchre nem teszek kupakot, majd látni fogjátok, hogy melyik szín, amit éppen nyomkodok, de amúgy mondani is fogom, és akkor utána a következő 4-re teszek, és így tovább, és így tovább. És elvileg ugye a behelyezés is olyan egyszerű, mint ahogy el is távolítottuk, csak fordítva. Egyszer behelyeztem a switcheket, és arra gondoltam, hogy megnézzük az RGB-t, hogy melyiken így, hogy jön át a fény. És ahogy mondtam is, és ahogy sejteni lehetett, a fekete switcheken,
tehát az Oil King-en. Szerintem ti is látjátok, de ha nem, akkor majd a közeli látni fogjátok. Ott igen, ott nagyon picit, nagyon minimálba jön át a fény. A clear switchek, aminek ugye ilyen teljesen áttetsző háza van, hát ott az természetesen szórja a fényt, még ugye mondjuk a Milky az egy fokkal szolidabb, fokkal sejtelmesebb, de ott is kijön az RGB, szépen érvényesül az RGB. Na, de tegyük fel a kupakokat, és nézzük meg a hangokat. Rendben van, meg vagyunk. Ami szembetűnő, igen, hogy tényleg a feketénél, az Oil Kingnél, nézzétek meg, most már szinte alig akad, hogy egy pici minimális átvilágítás, inkább a billentyűk alatt látok egy kis fényességet. Jöjjön a hangteszt. Tehát Gateron Oil King. Nagyon finom, nagyon kellemes, ugye az érezhető, hogy nagyobb erő szükséges a lenyomáshoz, a végponthoz aztán meg pláne. Jó, a következő, a melódia. Erre nagyon kíváncsi vagyok, én nagyon szeretem a clicky típusú kapcsolókat, hosszú távon azért kicsit idegesítő tud lenni, streameléshez, tartalomgyártáshoz persze nem a legjobb, meg ha van melletted valaki, akkor neki sem a legjobb, de ne nézzük. Tökéletes kliki hangzás, nagyon tiszta a kattanás, ez a klikkelés, ez... Igen, ez az írógép, srácok. Most jöjjön a North Pole. Nagyon finom, könnyebb a lenyomása egyébként, mint az Oil Kingnek, igen. Nagyon finom, az RGB sokkal jobban áttűnik itt a karaktereken is. Ugye ez a V2-es verzió, ami javítottak, nagyon kellemes. Nézzük a Milky Yellow-t, ami ugye ilyen tejüvegszerű, és ugye az így elteríti az RGB-nek a fényét. Nem annyira tűnik át mondjuk, mint itt a North Pole-nál, de mégis átjön a karaktereken a világítás. Na nézzük. Kicsit erősebb, kicsit élénkebb a hangja, mint a North Pole-nak, de azért finom és tompa, Milky Yellow, és nézzük meg az EF Silent-et, amire nagyon kíváncsi vagyok, mert itt az asztalon nekem az volt az egyik favorit, mikor nyomkodtam. Ez sokkal tompább, én nem tudom ezzel a kapcsolóval mi van, de ez 5999 forint 35 darab, és ez valami félelmetesen jó. Barna, ugye? Ez kegyetlen, srácok. Összegezzünk itt a végére. Az Oil King egy nagyon jó kapcsoló. Tényleg prémium érzetet ad, az ára is prémium, de meg kell mondjam őszintén, hogy a hal kapcsolók közül nekem mégis valamiért ez. Az EF Silent Yellow, ez viszi a prímet. Ez egy költséghatékony megoldás igazából, ugye ez nem egy drága kapcsoló, de annyira finom, annyira jó tompa hangja van, és egy ilyen gasket mount kialakításban szerintem ez egy nagyon kellemes kapcsoló. Egyébként a másik, amit választanék szívesen, hát az a Melody, de ott a hang miatt, tehát ott a feeling miatt, ott az érzés miatt, ott tényleg ez az írógépes style, ez nagyon bejön, és tényleg nagyon finom, nagyon kliki hangja van, nagyon tiszta az a kattanás, amit hallunk, de hogyha választanom kéne most, hogy mivel szerelném össze mondjuk ezt a billentyűzetet, akkor az EF Silent Yellow nálam torony magasan nyert, annak ellenére, hogy majdnem az a legolcsóbb kapcsoló. Srácok, ennyi lett volna ez a videó mára. Remélem, hogy tudtam valami újat mutatni, hát ha más nem, akkor legalább 5 kapcsolót, ami új, ami elérhető az AVAX oldalán, és még ennél több kapcsoló is természetesen, szóval, hogyha ezek nem felelnének meg mondjuk az ízléseiteknek, vagy kipróbálnátok mást, akkor onnan tudtok rendelni. Az biztos, és szerintem legalábbis nekem a mai nap tanulsága az, hogy nem feltétlen az a legjobb, ami a legdrágább, sőt, gyakorlatilag majdnem az egyik legolcsóbb kapcsoló az, ami most itt legjobban elnyerte a tetszésemet. Hosszú távon természetesen majd kiderül, hogy viselkedik, hogyha építek egy ilyennel billentyűzetet, de
Érdemes lehet körbenézni az olcsóbb árszegmensben is, hiszen nagyszerű megoldásokkal találkozhatok ott is. Srácok, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjátok meg a lájkot, hogyha nem, akkor a diszlájkot, hogyha kérdésetek van, akkor tegyétek fel oda lent, kommentbe, és legközelebb is tartsatok velünk. Sziasztok! Szabi, köszi! Ebből szeretnék egy pakkot. Ha tetszett a videó, iratkozz fel a csatornára. TFK.